A Madarász Imre Egyesített Óvodában a hagyományos táborokat nem tudták megszervezni, hiszen minden óvoda folyamatosan nyitva van, így 5 hetes projektekben dolgoznak mind a 9 óvodában. A SIM óvodában a részletekről Szabóné Szentesi Mária tagóvoda vezetővel beszélgettünk. A SIM óvodában a nyári életet igyekeznek gazdagítani a kisgyermekek számára. Közel 30 gyermek jár naponta az óvodába. A tábori projektbe a Kun apróságok elnevezésű néphagyományőrző táboruk elemeit is beemelték. A nyári életet igyekszünk gazdagítani a gyerekek számára, hiszen most nagyon sok kis gyermekünk jár ebben a nyári időszakban a vészhelyzet miatt az óvodába, közel 30-an vannak minden nap, és hát igyekszünk számukra olyan élményeket biztosítani, olyan tevékenységeket, ami érdekli őket, életkoruknak megfelelő, és hát egy kicsit gazdagítani a nyári életet a tábori programokból ajánlottunk be a gyerekeknek. Minden évben működött a Kun apróságok elnevezésű néphagyományőrző tábor a SIM óvodában nagyon nagy sikerrel. Egy hetes programunk volt, ami délelőttönként élményszerzésekkel, délután pedig az élmények feldolgozásával folytatódott. Nagyon szerették, a városból, minden óvodából érkeztek gyerekek, és ezekből a programokból ajánlottunk most be a nyári időszakra minden óvodába. Hát azokat, amiket meg tudnak valósítani, a helyi sajátosságokat figyelembe véve. A héten a népi kismesterségek projekt volt. Így készültek tulipános ládák, zoknilovak, anyagoztak, hímeztek, szőttek a gyerekek, akik szívesen vesznek részt a konyha kertgondozásában is. Ezen a héten a népi kismesterségek program van, projekt van, készülnek a tulipános ládák, elkészültek a zoknilovak, ami mindig nagyon nagy sikerrel szerepelt a gyerekek körében, de agyagoztunk, hímeztünk, szövést készítettünk, tehát próbálunk olyan apró dolgokat megvalósítani a gyerekekkel, ami sikerélményhez juttatja őket. Kertjük már országos díjat is kapott. Most is neveztek a versenyre. Természetesen ezen felül a kiskertet azt folyamatosan gondozni kell, hiszen büszkék vagyunk a kiskertünkre, voltunk már országos díjazottak is, szeretnénk ezt megismételni, ha lehetséges, bár a mostani időjárás kicsit mostoha hozzánk, a sok-sok esővel, korábban a szárassággal, de mindig van olyan vállalkozó kedvű kisgyermekünk, aki szívesen segít a Dajka néniknek ezekben a munkálatokban is. Mindig igyekszünk valami kis újítást belevinni a kerti gondozásunkban. Most a babaházunk mellett tűzbabbal próbáltunk árnyékolót varázsolni, mert a hajnalka valahogy tavaly nem igazán nőtt meg, vagy az idén mángoldot is ültettünk, de málnát, ribizlit, igyekszünk mindig valami újdonsággal előrukkolni, amit a szülők, nagyszülők is javasolnak számunkra, illetve a méh és pillangóbarát virágokat próbáljuk még elültetni a kertünkbe. Az összefogásra újabb példa az óvodában Kun István és Györfi Krisztián szülők felajánlásából új bejárati kaput kapott az intézmény. Kun István és Györfi Krisztián édesapák valósították meg az álmainkat, és meglepetésképpen azt a gyönyörű díszt is rávarázsolták a kapura. Ők mondták, hogy egy zöldovodának, egy örökös zöldovodának virágokat is varázsolnak a kapujára, és a 3 csoport szimbólumát meglepetésként kaptuk. Nagyon örülünk neki, nagyon tetszik a gyerekeknek és szülőknek is. Köszönjük szépen még egyszer! A nyár a feltöltődésé is. Az óvónénik felváltva vannak szabadságon. Kirándulnak, strandra járnak a családjukkal. Szabóné Szentesi Mária az elmúlt héten unokáival a Balatonnál nyaralt. Folyamatosan itt vagyunk, de mondtam, hogy nem teljes létszámmal működünk, így felváltva vagyunk szabadságon, és az óvónéniknek is jut egy kis pihenésre, kikapcsolódásra idő. Kiki a családjával kirándul, vagy más tevékenységet, strandra járnak. Én például az elmúlt héten az unokáimmal a Balatont látogattam meg. Készülnek az augusztus végi rendhagyó ballagásra és a szeptemberi tanévkezdésre is az örökös zöld óvodában, ahol a cím kötelez. Ezért sokat tesznek az itt dolgozó óvodapedagógusok, dajkák. Most jelen pillanatban úgy tudom, hogy 17 kisgyermekünk van beiratkozva. Szerencsére most a lányok egy kicsit többségben vannak, így úgy gondolom, hogy a nemi arányok is kiegyenlítődnek most az óvodába, illetve a csoporton belül is. Szokott változni, tehát azért mindig akad, amikor augusztus végén, szeptember elején költözés más miatt, tehát vándorlás még szokott előfordulni.
Az óvodában az új tanévben családi rendezvényeket is tartanak. Ennek is készül a programja.